Én Fung vagyok, és Vietnámból jöttem. Van magyar névem, úgy hívom, hogy Fanny. Itt lakom már 3 évet, és kezdtem csinálni bubu teázót már 2,5 éven ezelőtt. Buborékos tea egy különleges tea, Tajvánról származik. Azért buborékos, mert nem azért, hogy szénszavas tea, tápióka, gyöngyök, van benne, meg gyümölcsöt folyó, meg zselé. Tejalap, vagy fekete alap, vagy jászminzöld tea alap, és utána választhatsz ízesítése hozzá, például mango jászminzöld teában, vagy kokusztejjen, vagy matcha tejjen, vagy szárgadinnye, fekete teában, eper, és a toppingok, a golyózselé lehet keverni vegyesen, mindenből egy picit. Ázsiában ez a tea nagyon-nagyon népszerű, de Európában elég új, és szeretnénk valamit idehozni Budapestre, Magyarországra, ami tényleg, hogy ilyen meglepetés Ázsiából. Teázóban nem csak teát árulunk, lehet választani, mondjuk van sushi, van meg szendvicsek, mindig csinálom a vega szendvics, meg vega sushi, ami benne egyáltalán nincsen húsi, teán pedig nem csak cukros tea van, jászminzöld tea, egyáltalán nincsen benne se koffein, se cukor, és van újdonság, matcha tea, ez a hagyományos japán tea. Ha valaki szereti a zöld teát, akkor nagyon-nagyon jó, finom lesz. Fiatalok, meg nem csak fiatalok, meg ilyen egy picit idősebb, és van vendégünk, aki már 80 éves, és jár hozzánk, az azt mondja, nagyon finom a tea, szóval nagyon örülünk, hogy ez a teán, a buborékos tea nagyon ízlik magyaroknak.